mélyben néma hallgató világok, üvölt a csönd fülembe, s felkiáltok. De nem felelhet senki rá a távol, a háborúba ájult Szerbiából. S te messze vagy. Hangod befonja álmom, s szívemben nappal újra megtalálom, hát hallgatok. Még zsong körén felállván a sok hűvös érintésű büszke páfrány. Mikor láthatlak újra? Nem tudom már. Ki biztos voltál, súlyos, mint a zsoltár, szép, mint a fény, és oly szép, mint az árnyék, kihez vakon, némán is eltalálnék, most bújdokolsz a tájban. Szememre belülről lebbensz, így vetít az elme. Valóság voltál, s álom lettél újra. Kamaszkorom kútjába visszahullva féltékenyen vallatlak, hogy szeretsz-e, s hogy ifjúságom csúcsán majdan egyszer a hitvesem leszel, remélem újra. S az éberlét útjára visszahullva tudom, hogy az vagy. Hitvesem, s barátom. Csak messze vagy. Túl 3 vad határ. Már őszül is. Az ősz is itt felett még. A csókjainkról élesebb az emlék. Csodákban hittem, s napjuk elfeledtem. Bombázó rajok húznak el felettem. Szemet kékét csodáltam épp az égen, de elborult, s a bombák fönt a gépben zuhanni vágytak. Ellenükre élek, s fogoly vagyok. Mindent, amit remélek, fölmértem, s mégis eltalálok hozzád. Megjártam érted én a lélek hosszát, s országok útjait. Bíbor parázson, ha kell, zuhanó lángok közt varázslom majd át magam, de mégis visszatérek. Ha kell, szívós leszek, mint fán a kéreg, s a folytonos veszélyben, bajban élő vad férfiak fegyvert s nyugalmat érő nyugalma nyugtat. S mint egy hűvös hullám, a kétszer 2 józanság ahol.